Kedves egybegyűltek testvéreim! Arra a napra emlékezünk, mely mikor megszületett Hello Kitty, és egyben halála lett Hello Kittynek. Az esküvőn nagyon boldogak voltak Márta és Hello Kitty. Másnap az asszony még nem is főzött reggelit, mert Hello Kitty munkában volt. Elküldte neki a vállási papírokat Márta, és felakasztotta magát. Ugye elküldte neki a vállási papírokat. Kedves egybegyűltek társam! Ma Hello Kittyre emlékezzünk, mely nap megszületett, mely nap meghalt. Igen, ez Bernitől kapta. Igen, Bernitől kapta ezt a nyakláncot. És azt mondta, csak akkor adjam neki oda, ha eljött a vír. Mármint a legszebb nap a világon. Hát szerintem ez a legszebb nap a világon, mikor meghal. Mert ő annyira örült neki, hogy meghal is. Ne szem, örüljél. Örüljél. Örüljél már! Szóval. Szóval. Nem is pazarolom a szót, mert ugyanis vége a temetésnek, mert még a körmünket ki kell festeni. Viszlát! Azt szeretném, hogy bár Hello Kitty Mártikának nagyon régi barátja volt, ezért most mondom neki, hogy örülünk, hogy meghalt. Gyere, Orsi!